Sziasztok, én Marian vagyok, kövess be a csatornámat, hogy minél több tartalmat láss, és most készítsünk el egy házi vaníliakrémmel, sárga krémmel töltött palacsintát, aminek az a különlegessége, hogy a palacsinta tésztát vadkovásszal fogjuk elkészíteni. Én a hűtőből kivettem a vadkovászt, és beletettem egy ilyen evőkanyálnyit, picit többet, mint egy kis evőkanállal a tálba, és utána a többi kovászt pedig feletettem, ugye liszttel és langyos vízzel, és egy picit kinthagytam a pulton, hogy elkezdjen dolgozni, és utána egy pár óra elteltével tettem vissza a hűtőbe. A palacsinta tésztát én nagyon szeretem botmixerrel összekeverni, akkor nem lesz csomós, és a vadkovászhoz, ami ott már ugye ott van a tálba, fogunk hozzátenni lisztet. Most félretettem ugye a kovászt, azt ott hagytuk pihenni, és ehhez a vadkovászhoz pedig hozzátettem egy pici lisztet. Itt igazából nem fontos, hogy miből, hogy mennyit. Teszel vele vadkovászt, teszel hozzá lisztet. Én ehhez most tettem hozzá 2 tojást. Ez nekünk házi tojás, majd látni fogjátok, hogy milyen gyönyörű sárga. És utána ehhez fogok hozzátenni langyos tejet, és azért is langyos tejet teszünk hozzá, hogy hamarabb elkezdjen majd nekünk dolgozni a kovászunk, nem kell hozzá akkor így beletenni szódát, és gyönyörű, levegős lesz a palacsinta tészta, ilyen buborékos. Itt teszem bele a langyos tejet, és tényleg olyan palacsinta sűrűségre kell ezt felönteni, és botmixerrel szépen összedolgozom, egy csipet sót teszek még bele, ritkán, de szoktam néha azt is beletenni, egy pici vaníliás cukrot, ez is olyan finom ízű lesz így a palacsinta tészta. Azért is szeretem a botmixert, mert csomómentesre tudom akkor így gyorsan, másodpercek alatt kikeverni ezt a tésztát, és nekem ez így egyszerűbb és könnyebb. És amikor ez kész, itt látjátok itt is a sűrűséget, hogy milyennek kell, hogy legyen. Itt még tettem hozzá egy pici tejet, és ha ez kész, akkor már rendben is van, és mindenféleképp várjatok vele, picit tegyétek vissza a hűtőbe, és elkezd majd a kovászunk dolgozni benne, tehát ez a vadkovásszal, ezt egy picikét várni kell, és ezt nem lehet azonnal sütni, mint ugye a normál palacsinta tésztát. És itt látjátok, hogy én sem találom el mindjárt azt a sűrűséget, itt még mégis teszek hozzá egy pici lisztet, és ugyanúgy botmixerrel gyönyörűen csomómentesre lehet dolgozni. Itt kerül bele egy pici só, ez jobban kihozza majd az ízeket, ugye ez nekem az Erdélyből hozott sóm, magas az ásványtartalma, de ez nem tisztított só, és ezért egy picikét szürkébb, nem olyan fehér só. Itt tettem bele egy pici cukrot, még a palacsinta tésztához, ezt már evőkanállal kavartam össze, és utána mehet a hűtőbe egy pár órára pihenni. Addig, amíg a tésztánk pihen, feltettem tejet, langyosítani, és elkészítjük a vaníliakrémet. Itt ízlés dolga, és ízlés függő tényleg, hogy ki mennyire édesen szereti a sárga krémet. A langyos tejbe én bele fogom tenni a vaníliarudat, én ebbe most 2 fogok beletenni, de én itt 1 liter tejhez egy 30 deka cukrot tettem bele,
2 vanília rudat daraboltam bele, és amikor egy picit már langyos a tej, és megpuhult a vanília rúd, akkor kiveszem, és felvágom így hosszába. És a vanília rúd belsejét kikaparom, és szépen visszateszem még egyszer a vanília rudat is, minden belsejével együtt, még a tejbe, hogy tényleg minden része, minden jól kiázzon a tejben. És ez nagyon-nagyon finom ízt ad neki. Nem kell akkor így vaníliás cukrot használnod, nem kell vanília aromákat használnod, hanem igazi vanília rúddal tudsz dolgozni, egy igazi vaníliával tudod elkészíteni a sárga krémedet, a legfinomabb vanília krémet. Itt ugye én nem szeretek vanília pudingot sem beletenni sűrítésnek, hanem a tojások sárgájával kikavartam a lisztet, olyan 15-20 deka liszttel kavartam ki a 6 tojásnak a sárgáját, és ezt a langyos tejhez szépen kavargatva fogjuk hozzáadni, és sűrűsödésig fogjuk főzni. Itt csomómentesre kell ezt keverni, és utána szépen majd hozzá fogjuk adni a langyos tejhez. Itt közben kivettem a vaníliarudat, ugye 3 részre felvágtam, utána hosszába óvatosan végigvágtam, és a belsejét kikapartam, de a kikapart részt is, és a külső részt is visszatettem még a tejhez, hogy minél jobban kiázzon. Nagyon-nagyon finom ízt ad neki. És utána már, amikor a krém besűrűsödött, akkor is elég, hogyha ezeket kiveszitek belőle. Itt van ugye a tej, és itt látjátok, hogy milyen gyönyörűen ott van benne a vanília rúd. Itt ez a gyönyörű sárga krémünk, ami ugye a tojások sárgájából és a lisztből kikevertük robotgéppel, és most szépen hozzáadjuk a langyos tejhez, és sűrűsödésig kevergetjük. Ugye a tejhez már hozzáadtuk a cukrot, most hozzátesszük a tojást és a lisztet, benne van már a vaníliarúd, és szépen kavargatjátok folyamatosan, hogy le ne égjen. Én egy ilyen kis habverőkanállal szeretem ezt kavargatni, ez kicsit lehet, hogy hosszabb idő, de ameddig nem sűrűsödik be a krém, addig néha kavard meg, hogy nehogy leégjen, és utána már, mikor langyosra hűlt, nyugodtan lehet a palacsintába töltelékként ugye beletölteni. Itt meg tudjátok még kóstolni, hogy elég édes-e, és ha minden jó, akkor csak addig kell keverni, amíg elegendő sűrűségű lesz. Én most itt pont megkóstoltam, hogy milyen az íze, és itt mindjárt mutatom is nektek, amikor már kezd sűrűsödni, hogy milyen lesz az állaga. Itt már lehet látni, hogy sűrűbb a krémünk, de ez még nem az az állag, ami nekünk kell. Ezt még egy picikét kell főzni, és folyamatosan kevergetni közben, hogy le ne égjen. Nagyon gyönyörű sárga színe van. Ugye nekem a tojás is, ez házi, biotojás, de most már kezd egyre jobb lenni a krémünknek a sűrűsége. És itt mutatom nektek közelebbről, hogy ilyen sűrűnek kell, hogy legyen, mert amikor még kihűl, akkor még fog sűrűsödni, viszont nem kell, hogy puding sűrűségű legyen, hanem ilyen krém állagú legyen inkább, sokkal finomabb és sokkal lágyabb, kellemesebb lesz a palacsintába töltelékként.
Ha szeretnétek, már itt is ki lehet venni a vanília rudat, de én akkor szoktam kiszedni, amikor kenem, vagy töltöm a palacsintákat, és akkor kiveszem belőle. És amikor kész van a krémünk, akkor eltesszük egy picikét hűlni, és addig megsütjük a palacsintát. Itt ugyanúgy sütitek, mint a normál palacsintatésztát. Egy picikét, ha szeretnétek, ki lehet olajozni a serpenyőt, ha nem, akkor anélkül is tudjátok sütni, és semmit nem tettem a palacsintatésztához, se szódát, se vizet. Egy picikét hagytam a hűtőbe pihenni, és utána kezdtem el sütni a palacsintatésztákat. Én most nem tettem semmit a serpenyő aljára, ez nagyon jó serpenyő, nem ragad le benne, és majd mutatni fogom, mert itt a kamera nem adja nagyon vissza, hogy milyen tökéletes és buborékos, könnyű lesz a palacsinta tésztánk. Itt már látjátok, hogy milyen jó lett a krémnek is az állaga, már a gyerekek már itt kérték az első palacsintát. Általában mindig itt vannak körülöttem, és egy párat mindig be kell nekik gyorsan tölteni, amit ugye meg szoktak enni hamarabb, mint ahogy elkészül az összes palacsintát, mire én kisütöm. Szépen végig tudjátok sütni, amennyi palacsinta tészta van, és utána be tudjátok töltögetni a tésztát. Próbáljátok ki, jó étvágyat hozzá! Ha tetszett a videó, akkor oszd meg másokkal is. Sziasztok!